Asset Town az egy fikciós városnak az elnevezése, ami hát nem teljesen az én agyam szüleménye, vagyis hogy végül is az, de teljesen valós, létező városoknak, városrészleteknek és építészeti tipológiáknak egy kikarikírozott, eltúlzott verziója. Ami a kiállítótérben látható, az egyrészt az Asset Town című film, ami egy vetítés és előtte egy TV összességéből áll össze, és ez a videó mutatja be maga Asset Town struktúráját, milyen ingatlanokat lehet itt vásárolni, hogyan működik Asset Town, és ebben áll össze igazából ez a kép, ami a létező mindenféle ingatlanvásárlási lehetőségeknek az eltúlzott formája. Asset Town has no roads, cars, traffic, or emissions. Access is provided exclusively by private helicopter. But do not worry, you will only need to come once when we hand over the key to your asset. In fact, Asset Town will not be used like any city you know. No one will live here. No community will form. No history will accumulate. A kiállítótér többi részében pedig Asset Townnak a darabjai láthatók. Tehát Asset Town a semmi közepén egy 4 szigetből álló város tulajdonképpen, ahol a befektetők úgy vásárolhatnak ingatlanokat, hogy annak se nyoma nincsen, oda se kell költözni, sőt, oda se lehet költözni, hanem pusztán a befektetésért vásárolják, majd nagyon könnyen újra eladhatják ezeket a házakat, lakásokat. Igazából ez az egész projekt a nagyon-nagyon extrém egyenlőtlenségekről szól, vagy azt próbálja szemléltetni, ami egy olyan téma, amit különböző történelmi és szociológiai okokból általában a nagyon szegény emberek bemutatásával szoktak szemléltetni, mind az antropológiában, mind a szociológiában, mind a társadalomtudományokban, de ennek az a fő oka, hogy nagyon nehéz hozzáférni az ultra gazdag réteghez, mivel rejtőzködnek, pont azért, hogy ne akarják elvenni tőlük azt, amit magukévá tettek. Azért akartam az egyenlőtlenségeknek a csúcsát megvizsgálni, meg bemutatni, hogy rávilágítsak arra az írtózatos cinizmusra, ami ezekben a felső körökben van az emberiség többi részé irányába. Tehát az a leszaromság, vagy az a érdektelenség, ami bennük van afelé, hogy azzal, amit csinálnak, azzal, hogy vagyont felhalmoznak, igazából milyen szinten teszik tönkre a 99,9999%-nak az életét. Van 4 darab asztal, amin Asset Town darabjai kerülnek bemutatásra. Az egyik asztalon van a 4 sziget, ami Asset Town különböző részeit mutatja be. Ezeket a fikciós szigeteket, amik között viszont van olyan, ami igazi, létező, világbeli, szintén mesterségesen épített szigetekből meríti a formáit. Van olyan, ami meg nem, csak pusztán a én képzeletem szüleménye, de ugyanannak a logikának egy ilyen eltúlzott verziója. A 4 sziget, amik a videóban is vannak, és az asztalon is megtalálhatóak. Az első sziget az Heart Island, egy szív alakú sziget, egy jachtkikötő kis kiálló résszel. Ez egy nem létező sziget, vagy nem is létezik még tervekben sem, és erre ajánlja fel Asset Town, hogy felhőkarcolókat, illetve abban vásárolhatsz ingatlanokat, kisebbeket és nagyobbakat. A második szigetet úgy neveztem el, hogy Octagon Lagoon, ami a szaúd-arábiai NEOM projektnek egy valós szigete. A NEOM projekt az pedig a szaúd-arábiai koronahercegnek az egyik ilyen
fő projektje. 2030-ra tervezte, hogy teljesen átalakítja az ország gazdaságát, és ennek részeként a Tabuk tartományban lévő sivatagba 4 nagy projektet hoz létre, és ebből az egyik az Oxagon sziget, ahol mindenféle tech fejlesztések, AI data centerek és hasonlók kaptak volna helyet. Ez a projekt valószínűleg le van már állítva nagyrészt. A következő sziget a President's Bay, az Asset Townban, ez pedig Trump és Jared Kushner Gáza terveinek az egyik kis részlete, a Rafa déli részének egy város tervéből kiemelt, szigeté formált cucc. Szóval, hogy ott ez nem egy sziget volt, csak egy városrész, itt viszont sziget lett belőle. És a negyedik az Asset Town Oneiro, ami egy görögül azt jelenti, hogy álom, ezzel lennének megvalósíthatóak a befektetők saját bármilyen álmai és tervei, oda olyan épületeket vásárolhatnak, amilyeneket ők akarnak építetni. Ez is egy kitalált sziget, szóval, hogy ez nem létezik valójában. A következő asztal Asset Townnak a felhőkarcolóit mutatja be, mint egy ilyen városképet. Ez az, ami úgymond Heart Islanden lévő részek. Ezek a felhőkarcolók között is vannak olyanok, amik létező felhőkarcolók, például a New York-i Stanway Tower kétszer is meg van jelenítve ezen az asztalon, ami a világ legvékonyabb épülete, a magasságához mérten, úgynevezett ultravékony épület. Ezek az ultraluxus felhőkarcolók egyébként egy teljesen új jelenség a világban. 2010-ben kezdtek épülni, amikor az úgynevezett ultra nagy vagyonú embereknek, ami azt jelenti, hogy 30 millió dolláron túli vagyonnal rendelkező egyének, nagyon elkezdett megszaporodni a vagyona, nyílt az olló a szegényebb és gazdagabb rétegek között, és újfajta befektetési formákra volt szükség. Olyan ultraluxus felhőkarcolók épültek ebben az időben New Yorkba, amikben semmi más nem kapott helyet, csak több száz négyzetméteres, néha 800 négyzetméteres lakások, amik tulajdonképpen semmi másra nem szolgáltak, csupán befektetésre. Ám a lakások meg az épületek méretei miatt ezek igenis a város többi részére is hatással voltak, olyanokkal, mint hogy óriási árnyékokat vetettek, vagyis vetnek továbbra is. A város egészére, a Central Parkra ekológiai problémákat hoztak létre a városban, nyilván az addig ott lakó embereknek arrébb kellett költözniük, már felmentek az ingatlanárak. Ennek ellenére nagyjából a semmiért vannak ott, vagyis hogy olyan célból, aminek egy bankszámla is tökéletesen megfelelne. És amikor azt mondom, hogy a semmiért vannak ott ezek az épületek, akkor arra gondolok, hogy statisztikailag több mint a 70%-a ezeknek a lakásoknak folyamatosan üresen áll, és ez gyakorlatilag része is a dizájnnak, hogy úgy építik fel ezeket az épületeket, hogy teljesen kulcsra készen árulják azért, hogy ne is kelljen vele a befektetőknek foglalkozniuk, megtartják, és pár év múlva, amikor valami másra kell a pénzük, akkor eladják újra, és úgymond teljesen új lakást adnak még mindig el. Ám valójában lakhatásra nem szolgálnak ezek az ingatlanok. De ezek az ingatlanok tulajdonképpen olyan embereknek épülnek, és épültek az elmúlt 15 évben, akik olyan nagy vagyonra tettek szert, hogy gyakorlatilag azzal már nem is igazán tudnak mit csinálni, és a 2008-9-es válság után viszont rájöttek, hogy a tőzsdén vagy egyéb pénzügyi eszközökben elveszíthetik ezt a vagyont, és ezért egy biztosabb, értékállóbb vagyontárgy felé kezdtek el kacsingatni, és ez volt a drága ingatlan nagyon jó helyeken, mint például a New York belvárosában épült több száz négyzetméteres ingatlanok, de ezeket ugyanúgy vagyontárgyként kezelik, mivel ez nem az a része a vagyonuknak, amit ők tényleg nap mint nap használni akarnak. És még az is egy fontos részlete ennek, hogy az elején, amikor elkezdtek épülni ezek az épületek, akkor New Yorkban bárki, akár egy cégnévre is vehetett ilyen épületek, vagy ilyen épületeknek darabjait, tehát lakásokat, mindenféle offshore helyről vásárolhattak, tehát nem lehetett tudni, hogy ki a valós tulajdonosa ezeknek a lakásoknak.
Ez New Yorkban megváltozott, 2018 körül különböző törvénykezéseket hoztak, pénzmosás ellen, pénzrejtegetés ellen, mivel nagyon sokszor ezeknek az embereknek a vagyona olyan forrásból való, ami nem, hát hogy finom legyek, nem legális, és itt minden, tehát ebben minden beletartozik, a drogtól a kizsákmányolásig. Tehát ezekben az ingatlanokban azért főként olyan emberek vásároltak ingatlanokat akkor, amikor még úgymond név nélkül is lehetett Amerikában vagy Londonban, akiknek valamiért érdeke fűződik ahhoz, hogy ne legyen publikus, hogy milyen vagyontárgyaik vannak. Ez nyilván olyan emberek sora, akik illegális forrásokból jutottak a vagyonukhoz. Ebben különböző ökológiai károkat okozó tevékenységektől, mint például az Amazon erdő kiirtásától kezdve, diktátorok, királyok, különböző kizsákmányolás, tehát hogy tényleg minden benne van, amit csak el lehet képzelni. Ám egy ponton New Yorkban és Londonban például, vagyis hogy Amerikában és Egyesült Királyságban bevezettek olyan törvényeket, hogy ezek mind átvilágíthatóak legyenek, minden ingatlannak legyen egy konkrét tulajdonosa, ami publikussá tehető, és ekkor vándoroltak át ezek a pénzek a Közel-Keletre, Dubajba főként. Ott a mai napig úgy vásárolhat az ember ingatlanokat, és azt nekem is nagyon sokszor elmondták az ingatlanügynökök, hogy soha senki nem fogja tudni, hogy neked itt van bármit. Dubaj soha nem csatlakozott az olyan nemzetközi egyezményekhez, ami alapján átlátható, hogy kinek, hol, milyen vagyontárgya van a világban. Ezért az egyik kedvenc offshore helyszín manapság, és ezért van az, hogy ott annyi ingatlan épül, meg akkora építkezés van, igazából teljesen igény nélkül. Tehát, hogy nem lakhatási igénnyel. És ez a projekt nem a semmiből jött, hanem ez egy sok éves kutatásnak az eredménye. Éveken keresztül különböző helyeken ultra gazdag magyar hölgynek kiadva magamat jártam be a világban több luxusingatlant, vagyis több olyan építészeti tipológiát, ahol ezek a luxusingatlanok vannak, mint a már említett New York-i felhőkarcolók, a dubai szigetvilág, Londonban is van egy érdekes jelenség, az úgynevezett jéghegyházak, amikor a föld alá rejtik a vagyonukat az ultragazdagok, mert ott különböző törvénykezések miatt csak a föld alá lehetett úgy építeni, hogy arra nem kellett engedélyt kérniük, és emiatt a belvárosban több ezer négyzetméteres pincékbe építettek bowlingpályákat, medencéket, és a többi. Ezt szintén 2010-es években, de már nem lehet, mert ezt a kiskaput megszüntette a törvénykezés. So this is Unit A on this floor, facing north, east and south to Central Park, all the way into Queens and the East River. The asking price is 42 million, and we can also see Unit B, which faces north, west and south, also looking at Central Park, but you can see the sun setting down on the Hudson River. The asking price of that one is 45 million. Azért volt nagyon fontos, hogy ultragazdag hölgynek adjam ki magam, mert semmilyen más módja nincs igazából annak, hogy ezekbe az ingatlanokba bármi halandó bejusson, aki nem valóban oda tartozik, ott vásárló vagy vendég, de még amerikai újságírók is azt mondták nekem, hogy bárhányszor kérték, hogy bemessenek ezekbe az ingatlanokba, soha nem kaptak rá engedélyt. Úgyhogy ez a kutatási módszer tűnt igazából az egyetlen olyannak, amivel valóban meg tudom tekinteni, hogy ott mi történik bent. És nem csak meg tudom tekinteni, hanem az igazi arcát mutatja a jelenség. Tehát nem egy reklámbrossúrát kapok, meg nem egy olyan magyarázatot, hogy most egy, nem tudom, doktori diáknak elmondjuk, hogy mi ez, hanem egy olyat, amit valóban egy vásárló kap. Ami nagyon érdekes volt, mert egyrészt beleláttam abba, hogy valójában ott tényleg nagyon meglepődnek, ha az ember azt mondja, hogy ott lakni is akar, és nem csak venni, majd eladni. Beleláttam mindenféle
hát ilyen nemi különbségekbe, tehát hogy mindig mindenre csak azt mondták, hogy a férjemnek mondjam meg ezt, férjemnek mondjam meg azt, ami persze a valós milliárdosok közti nemi különbségeket mutatja meg egyszerűen. És beleláttam ebbe az egész világba, hogy mennyire cinikusan állnak hozzá igazából ahhoz, hogy a város egészére ez a jelenség milyen hatással van. És utána ugyanezt tapasztaltam Dubajban is, csak ott egy még eltúlzottabb, még extrémebb verzió volt, mert ott már azt se feltételezték, hogy az országban él az ember, hanem csak mondták, hogy megcsinálunk minden papírt, nem is kell idejönnöd, csak megveszed, kifizeted, mi ki is adjuk, pénzt fial, majd eladod. Tehát, hogy ott már tényleg egy ilyen, ott már nem is nagyon volt ez az álca, hogy ez egy lakás tulajdonképpen, hanem gyakorlatilag úgy beszéltek róla, mint egy jó hozamú részvényről, ezekről az ingatlanokról.